Majd te büdös idő. Én vagyok a legjobb. Bécikén. A bazébe ember kell, nem állat. De mocskos majom olyan nagy a hasad, hogy már széjjel menne, hát. Meg se ütetni a lángosomat. Mi szép vagyok, hát belédohatnak. Hát a bazék vakos ember kell. Nem egy Látom, ilyen. milyen szép a haja, mit nevettem már 2 éve. Jöjj, várj már ember, belint a szarom. Te mi akarsz értegeted innen a barátomat, Bécsit? Mi? Mi vagy, jöjj, Nyomtatomba mi? Olyan passzom, tenyem a szád! Nem fogalmazom, biztonságért, tegyem a füled alá! Igen, mert a vidikis, mert a kis vidikis Nem szóltam szóltam, ezt, a nagy vidikis! nem, mert negyem ott a bőszínék, így Nem nyomtatomba, én majd mindjárt megbaszom! Negyem a szóra, Én tudod, hogy ki nem, nem, nem,